Inkább ez egy YouTube-ra. Én faszom, miért nem zoomolra, de jó. Árgeci, ez föl lesz. A telefonom is láttam rá, hogy szerintem mindjárt tudom. Rehabilitációs program. Csak nem osztjuk meg a mi oldalunkon, csak így kisebb körbe. Meg így YouTube videósokon ilyesmi körülbelül. Fogyatékosok mozdulás a szerve. Szárnövök, aki Fogyatékosok Egyesülete. Neked itt laknak a mamárék. Én meg olyan... Majd fölteszem Kesszály, ezt nem tudom. Cső. Cső. Hát ez nagy geci. Vázd meg. Figyelj, nem tudom, Tomi. Így megy el.